Üdvözlök mindenkit a Saint-Gobain Hungary legújabb márkájától, a Revco-tól. 1996 óta gyártunk homlokzati vékony vakulatokat, festékeket, gletteket és különböző adalékanyagokat évente közel 8 millió kiló mennyiségben. Novemberben azonban egy napra megállunk, hogy partnereink számára közösen készítsünk karácsonyi ajándékokat. Gyertek és nézzetek bele ebbe a különleges hangulatú napba itt a gyárban! Közel 20 éve teremtettünk hagyományt azzal, hogy az egyedi grafikával ellátott vödröket különféle finomságokkal töltjük meg, amit területi képviselő kollégáink adnak át partnereink számára.